Michael Pollan mondta egy interjúban, hogy az agyunk az tulajdonképpen egy olyan gép, ami mindig megpróbálja megtippelni, hogy mi fog történni. Ez evolúciósan az emberiségnek nagyon jó volt, és ez úgy működik, hogy az éppen aktuális élményünket az agyunk mindig összehasonlítja az összes korábbi hasonló élményünkkel, és ez festményeknél sincs másképp. Ezt abszolút ki lehet használni, úgy, hogy amikor egy festményt nézünk, akkor mindig az összes korábbi festmény élményünk, tehát az egész művészettörténettel összehasonlítva értelmezzük azt az adott képet. Én ennél a képnél azt akartam, hogy egy klasszikus Vénusz kép jusson eszünkbe, ami azért van, mert ennek a képnek a fő témája a szépség. A címe Tükröm, tükröm, ami Hófehérke gonosz mostohájától lett kölcsönvéve, akinek az életében szintén központi problémát töltött be a szépség. És elsősorban Velázquez Vénuszára utaló jelek vannak a képen. Ugye megjelenik egy másik figura a fő alakon kívül, aki egy tükröt tart, a fő figura háttal van, és egyébként a kép mérete is majdnem megegyezik a Velázquez képével. Viszont, hogyha jobban megnézzük, akkor azért ez nem egy teljesen klasszikus Vénusz. Ugye attól eltekintve, hogy egy nyúl is megjelenik rajta, széles a válla, olyan izmos a háta, nagyobb a lábfejei, amiket elsősorban inkább a férfiassághoz szoktunk kötni, viszont ez a kecses mozdulat és a hosszú haj, az pedig inkább nőiességnek számít, sőt egyébként ezt a kart a modellen direkt úgy helyeztem el, hogy optikailag a derekát keskenyítse és a csípőt szélesítse, ezzel is nőiesebbé téve a figurát. Tehát tulajdonképpen egy ilyen androgyn figurát szerettem volna létrehozni. Ennek van egy másik előképe, egy hellenisztikus szobor, amit Rómában láttam, az alvó Hermafroditus, ami egyébként nagyon érdekes a sztoria a szobornak. Amikor megtalálták, akkor egyből egy bíborosnak a gyűjteményébe került, aki egy egész termet rendezett be a villájában a szobor köré. De a mi szempontunkból sokkal érdekesebb, hogy azon a szobron férfi és női nemi jegyek is vannak, viszont a művész úgy csinálta meg, hogy egy ilyen szinte teljesen hasonfekvő pózba ábrázolta a figurát, és hogyha körüljárjuk a szobrot, akkor a legtöbb nézetből ezek a jegyek nem láthatóak, hanem csak a háta vagy a testvérek kevésbé jellegzetes részei. És szerintem ott a művésznek ez volt az ötlete. Ez egy nagyon szép, márványból készült szobor, szép polírozott felületek, tehát elsősorban egy szép figurát akart létrehozni, anélkül, hogy férfinak vagy nőnek látnánk. Én a festészetemben sokszor használom ezt az eszközt, hogy realisztikusan megfestett és teljesen síkszerű motívumokat teszek egymás mellé, ami szerintem azt okozza, hogy ezeket a képeket nem úgy nézzük, mint egy térben és időben pontosan elhelyezhető jelenet, hanem inkább mint motívumok, amik egy felületen egymás mellett vannak, és tulajdonképpen mint egy képírásként olvashatóak a képek. Ezt a figurát én mint egy szimbólumot helyeztem el itt, és nem elsősorban a szexuális vonzalomnak a jelképeként, hanem sokkal inkább egy tágabb értelemben mindenféle, amit egy másik emberben vonzónak vagy értékesnek találhatunk ennek a szimbólumaként, és én azt gondolom, hogy ezek az értékek ezek fölötte vannak, vagy túlmennek a hagyományos nemi szerepeknek a határai. És a nyúl az pedig ugye egy vadállat, és egy tágabb értelemben pedig itt az egész természetet jeleníti meg. Olvastam nemrég egy könyvet, ami nagyon izgalmas volt, The Evolution of Beauty a címe, aminek a fő gondolata az, hogy a szexuális szelekció az evolúcióban az egy ugyanolyan meghatározó erő, mint a természetes szelekció. És a könyvnek a konklúziója az, hogy az egyes élőlényeknek a szépséghez való vonzódása az életnek egy sokkal meghatározóbb ereje, mint ahogy azt először gondolnánk. És ez a figura tart tükröt ennek a másik figurának, és közben ugye egy kicsit ilyen, talán félénken kinéz ránk nézőkre, hogy
mi mit is gondolunk erről az egészről.